Halleluja! Menj, Atyám, a názareti Jézus nevében, köszönjük neked ezt az alkalmat, köszönjük, Uram, hogy össze tudunk jönni Jézus nevében, köszönöm neked a te kedvességed, a te jóságod, a te szeretetedet, Uram, a te jelenlétedet, Uram. Köszönöm a Jézus nevében a te igédet. Köszönjük a Jézus nevében, hogy adtad azt a lehetőséget, hogy te neked élhessünk, Uram, feltetetlenségben és valóságos szentségben, hogy a te neved legyen megdicsőítve, Uram, a mi cselekedeteink által ezen a földön a Jézus nevében. Uram, kérlek, szólj hozzánk ma is, a Jézus nevében, a te igéd által. Adj kijelentést, Uram, a Jézus nevében, a te kegyelmed által, a Jézus nevében. Amen és amen. Halleluja. Tehát, amiről szeretnék nektek beszélni az Úr kegyelméből, az az, hogy legyen ennek a címe az, hogy a fedhetetlenség fontossága. Okay? A fedhetetlenség fontossága. Okay? Nos, mit jelent az, hogy fedhetetlen először is? Fedhetetlen azt jelenti, hogy az életed olyan helyen van az Istenben, amire senki semmi rosszat nem tud mondani. Ha meg is szólnak, vagy ha mondanak bármit is, az csak olyan dolog lehet, hogy nem tetszik a pofád, vagy nem tetszik nekik, ahogyan öltözködöl, vagy nem tetszik nekik, hogy te gazdag vagy nem tetszik nekik az, hogy áldott vagy. De semmiképpen egy olyan dolog, hogy te képmutató vagy. A feltétlenül azt jelenti, hogy nem tudnak olyannal vádolni téged, amiben bármiben is igazuk lenne az embereknek, jó? Nagyon fontos ezt megértsétek, hogy ahogyan te megéled a keresztény életedet, azt emberek figyelik. És ugye a mi életünknek arról kell szóljon ezen a világon, hogy emberek megtérjenek, és lehet, hogy nem fogják olvasni az evangéliumokat, vagy nem fognak az ige által úgy megtérni, hogy olvassák a Bibliát, hanem a te életedet fogják olvasni. És ha a te életedbe beleolvasnak, és nem találják Krisztust, nem látják meg Krisztus dicsőségét, akkor az Istennek a neve nem áldani fogják Istennek a nevét emiatt, hanem káromolni fogják Isten nevét. Oké? Okay? Nem akarom, hogy olyanokká váljanak emberek, hogy az életük meggátolja más emberek megtérését. Mégpedig vannak ilyen problémák, vannak ilyen dolgok az egyházban, hogy vannak gyülekezetek, és vannak emberek, akik félváról veszik az Isten királyságát, az Isten evangéliumát, Istent. És ez rendkívül veszélyes. Mert hogyha valaki a Krisztus keresztjének az ellenségévé válik, azért, mert nem éli meg úgy a keresztény életét, példamutatóan, hanem belekeveri az életét a világgal, eljár bulizni, eljár szórakozni olyan helyekre, ahol emberek, akiknek van hirdetve az evangélium, meglátják őket, hogy te mit keresel itt. Hát te nem a gyülekezetbe jársz. És embereknek egyszerűen inkább úgy vannak vele, hogy inkább nem megy egy gyülekezetbe. Mert nem akarok olyan képmutató lenni, mint te. Isten meg fog mindennyiunkat ítélni az utolsó napon. És ha valakinek az élete nem fedhetetlen, hanem langymeleg is, és egy olyan életet él, hogy abban nem lehet látni Krisztust, Isten meg fogja ítélni.
hogy hány ember nem nyitott be a mennybe a rossz példamutató élete miatt. Tehát, ha már az ember sikeresen megéri a keresztény életét, és példamutatóan élsz az Úrnak, a nehézségek, a kísértések ellenére is, te azt mutatod, hogy van egy Istened, akit te szeretsz. És a problémák ellenére is te neked hited van az Úrban. Ez egy példát tud mutatni másoknak, és azt mondják, hogy nézd meg, átmegy sok dolgon az életébe, de szentségben él. Nem lehet rá mit mondani. Nem csinál olyan dolgokat, amiket mi. Nem szórakozik, nem iszik, nem cigizik. Nincs a világban. Nem élvezi a világot, hanem Isten szolgálja, és Istennek él. Tehát nagyon fontos, hogy példamutató életet éljünk, testvéreim. És az ájdóba jöttem be, és majd be fogok jönni természetesen nyilvánosan is mindenki előtt, de hiszem ezt, hogy ez az üzenet, amiről beszélek, ez nem mindenkinek szól, ez olyan embereknek szól igazából, akik a mi gyülekezetünkben és olyan gyülekezetekben vagy, ahol vannak romák. Okay? Ahol vannak a mi népünk közül. Most nem mondom, hogy ugye mindegyik gyülekezetben olyan csodálatos lenne a gyülekezeti személyek, de a tapasztalatom, a 20-valahány éves tapasztalatom az Istenben az az, hogy vannak roma gyülekezetek, ahol a 99%-a az embereknek még mindig a világban él. Ismerek személyesen olyan roma gyülekezetet, ahol egyszerűen az emberek nincsenek még megtérve. Mindenki dohányzik, éli az életét, de járnak a gyülekezetbe. Okay? És azzal nincsen semmi gond, hogy az emberek azért járnak gyülekezetbe, hogy megváltozzanak. De kellene már az embernek, hogy megteremje a megtérést, a megtéréshez való gyümölcsöket. Ugye? A megtérés nem csak arról szól, hogy elmond egy imát egy ember, és bemerítkezik. Utána meg azt hiszi, hogy minden rendben van. Az üdvösség, az örök élet, az Jézus Krisztusban van. Jézus Krisztussal való személyes kapcsolatban van. Ha nincsen kapcsolatod Jézussal, a bűn miatt, vagy a hanyag életed miatt, vagy az életed miatt, amit összekeversz a világgal, Jézus nem fogja magát összekeverni a világgal. Jézus nem fogja magát összekeverni az ilyen személyekkel. Vagy odaadod teljesen az életedet Krisztusnak, vagy akkor hagyd az egészet úgy, hogy van, de akkor tudod nagyon jó, hogy a pokolba fogsz kerülni. És a pokolról akarok majd beszélni, mert úgy néz ki, hogy tényleg embereknek szükségük van kijelentésre a pokolról, és az az érdekes, hogy amikor fel is tettem azt a videót az apostolommal, amikor járt a pokolban, ez a bizonyságot, több ezren megnézték. De amikor felteszek videót a keresztről, Jézusról, Isten szeretetéről, vagy ilyen dolgokról, nem sokan nézik meg. De a pokolról? Hojjaj! Azt látják, hogy pokol, azonnal embereknek ez kell, ezt tetszik, ezt akarják hallani, semmi gond. Fogok beszélni a pokolról, fogok tanítani róla, hogy van egy hely, aminek van bejárata, de kijárata már nincsen. Fogok beszélni a pokolról, és fogok beszélni a rengeteg sok okról, amiket az ige leír, hogy hányféleképpen be lehet. Ha már nem teremsz gyümölcsöt a királyságban, már pokolba kerülsz. Ha haszontalan és lusta szolgája vagy Istennek, pokolba kerülsz. Figyeljetek oda, testvéreim, mert az, hogy elmondtál egy befogadó imát és megkeresztelkedtél, az nem biztosítja azt, hogy te bekerülsz a mennyek országába. Oké? Nagyon figyeljetek oda, testvéreim, mert meg kell most már tényleg az embernek, meg kell változtatni az embernek az életét, jó? Nagyon fontos ez. Előre a Biblia nagyon sokat és nagyon kristálytisztán tanít. Üdvözlöm a Zsombor pásztor testvéremet, nagyon csodálatos
tanítója Isten evangéliumának, és Romániában ugye romák felé elég komoly szolgálata van, a romák felé, roma testvérek felé, és hiszem, hogy ez a tanítás üzenet, ez az üzenet ismerős lesz ő neki. De már tényleg nagyon fontos, hogy az ember kerüljön egy feltétlenül életbe, és megértsétek ennek a súlyát, mert ennek súlya van, oké? Okay? Ennek súlya van. Oké? Okay? A másik pedig az, hogyha hagyod, hogy a régi életedből való szokások gyakorlottak legyenek az életedben, akkor azt fogod csinálni, csak körbe-körbe fog szaladgálni. És az egész életed azzal fog elmenni, hogy nem egy feltétlen életet éltél, hanem egy ide-oda életet éltél. Egy olyan életet, amire a világok ránéztek, és azt mondták, hogy ha ez a kereszténység, nekem nem kell. És Isten meg fog szállni, és akkor majd meg fog kérdezni, hogy mit csináltál azzal, amit adtam neked. Hogyan élted a keresztény életedet? Amikor emberek rád néztek, amikor emberek meglátták az életedet. Engem láttak? Engem kerestek, vagy engem átkoztak? Meg fogunk állni, testvéreim, minden egyes bűnnél Isten előtt. Akarom, hogy ezt tudd. Ha tetszik nekünk, ha nem. Meg fogunk állni Isten előtt. Az ítélet napja, amikor eljön, és Isten előtt megállunk, az borzasztó lesz. Az nem egy olyan nap lesz, hogy fú, de jó nap, hogy meglátjuk az Urat, csodálatos. Persze, hogyha kegyelemben és egy olyan példamutató életet éltél, amire azt lehet mondani, hogy fethetetlen volt. Fethetetlen. Nem bűnbe jártál, nem bogdácsoltál, hanem eldöntötted, hogy minden nap dicsőségről dicsőségre mész. És az a problémáid, amik vannak, azokat átadod az Úrnak, és keresed az Istent, hogy egyre közelebb kerülj hozzá, hogy őt szolgáljad. Értsétek meg, hogy az időd megy. Az idő fogy. Egyre kevesebb és kevesebb időd van. Arra, hogy bebizonyítsad Istennek azt, hogy te méltónak legyél találtatva azért, hogy meghalt érted Krisztus. A te életednek kell az ő keresztjét megdicsőíteni. Oké? Okay? Menjünk az igébe, hogy hagy szóljon nekünk az ige, hogy az ige válaszolja meg ezeket a dolgokat nekünk, és segítsen nekünk abban, hogy megkomolyodjunk az Úr kegyelméből. Amen. Fontos, Pál apostol mondta, hogy hogyan jöjjek hozzátok? Szép szókkal, szeretettel, vagy ostorral? Hogyan jöjjek hozzátok? Muszáj megváltozni. Muszáj megváltozni, és egy példamutató életet élni. Ne bogdácsoljatok, mert emberek nézik az életedet nagyítóval. Tudják, hogy jársz gyülekezetbe. Tudják, hogy mit csinálsz. Róma belékezett levél 2 fejezethez menjünk. Okay? 22-24-ig, jó? A Biblia azt mondja, fedd meg a bölcset, és bölcsebb lesz. De nehogy megfedd a bolondot, mert megutál téged. Ha megutálsz ezért, mert kapsz egy kis feddést az Úr kegyelméből, az igéből, semmi baj. Imádkozom, hogy bölcs legyél. A bölcset megfeded, az bölcsebb lesz. Róma bölcsészét levél 2, 22-24-ig. Aki azt mondod, ne paráználkodjál, paráználkodol-e? Aki utálod a bálványokat, szentségtörő vagy-e? Ki a törvényben dicsekszel, a törvénynek megrontása által az Isten gyalázod? Mert az Istennek neve miattatok káromoltatik a pogányok között, amint megvan írva. Tudjuk, hogy ez Pál apostol ugye a rómaiaknak írta, ugye a római gyülekezetnek és a zsidó keresztényeknek írta ezt, hogy ti miattatok káromoltatik a pogányok között,
az Istennek a neve. De viszont ez igaz a mostani kereszténységre is. Nagyon sok ez ráillik, amik folynak emberekkel és pásztorokkal is természetesen. És az elég elszomorító. Én azért imádkozom, és azért szolgálom Jézust, hogy legyenek emberek, akik elkezdenek égni Jézusért, élni Jézusért, és az életükre ránézve az emberek azt tudják mondani, hogy ez a személy tényleg az Urat szolgálja. Ez a személy tényleg az Úrban van. Ez a személy tényleg csak Jézust lehet látni az életén keresztül. Ő nem megy el olyan helyekre, ahol mi vagyunk. Ő nem piszkítja be magát az ilyen dolgokkal. Ez a nagy dolog, hogy keresztény emberek keresztény létükre tudnak olyan dolgokat csinálni, amire a pogányok ránéznek, és azt mondják, hogy ezek a keresztények. Ne káromoltasson Istennek a neve közöttünk, hanem az emberek ránézzenek az életedre, és lássák azt, hogy te meg vagy térve, és az Úrba vagy. Amen. Fedhetetlen. Fedhetetlen. Imádkozz ezt velem most Jézus nevében, hogyha szeretnéd, és itt vagy, és imádkozzál velem, jó? Kérlek, imádkozz most velem, és emeld fel a kezed, és mondd azt, menjél, Atyám, a Jézus nevében. Segíts nekem, Uram, hogy fedhetetlen életet éljek. Hogy a Te neved áldassék az én életem által. A Jézus nevében. Amen. Oké. Menjünk a Róma 13. Róma 13. A Róma 13, 13 és 14 ezt mondja. Mint nappal ékesen járjunk. Nem dobzódásokban és részegségekben, nem bujálkodásokban és feslettségekben, nem versengésben és irítségben, hanem öltözzétek fel az Úr Jézus Krisztust, és a testet ne tápláljátok a kívánságokra. Pál apostol azt mondta, hogy ékesen járjál, fedhetetlenül járjál. Úgy járjál ezen a világon, hogy amikor rád néznek, akkor azt mondják, hogy te részeges vagy. Ne azt mondják, hogy te bujálkodsz, meg dobzódol, meg festlet, meg irigy vagy, meg haragos vagy. Ne azt lássák az emberek, hanem azt lássák, hogy te az Úrban vagy. Azt meg lehet érteni, még egyszer figyelj, azt meg lehet érteni, hogy te ráléptél a megszentelődés útjára. És egyre közelebb kerülsz Jézushoz, és Jézus dolgozik rajtad. És azt a jó munkát, amit elkezded, be fogja végezni benned. De meg kell húznod a határt. Meg kell húznod a határt, hogy te már nem vagy többé a világé, te már nem vagy többé a test bűneié, hanem az Úré vagy. Ha az Úrnak adtad az életedet, ha pedig odaadtad az életedet egyszer az Úrnak, de visszaloptad tőle, akkor ne legyél tolvaj, mert a tolvajokat elítél Isten. Ha visszalopod a testedet, és táplálod a testet bujálkodásra és festlettségekre, és eljársz olyan helyekre, ahová világiak is eljárnak szórakozni, akkor ne haragudjál, elloptad magadat Istentől. És szereted az életedet, és az, aki szereti az életét, a Biblia azt mondja, hogy elveszti azt az életét. De a Biblia mondja, hogy aki elveszti az ő életét Jézusért, az megnyeri azt. Ne szeresd az életedet, hanem add oda azt Jézusnak. Add oda, ne csak érzelemből, ne csak egyszer, ne csak amikor szükséged van rá, hanem add oda neki. Teljes szívedből. Hadd élje Jézus az életét rajtad keresztül. Mert amikor az Úrral egyesülsz, egy szellem vagy ő vele. Hadd beszéljen rajtad keresztül. Hadd cselekedje a jó dolgokat rajtad keresztül.
Hadd járjon Jézus a te lábaidon keresztül. Ez a kereszténység, testvéreim. A fektetetlenség azt jelenti, hogy te már nem élsz többé, hanem Krisztus él benned. Egy Péter 2:21. 1 Péter 2:21. Mert arra hívattatok el, hiszen Krisztus is szenvedett érettetek, nektek példát hagyván, hogy az ő nyomdokait kövessétek. Jézus adott nektek, és nekem példát, hogy az ő nyomdokait kövessük. Aki bűnt nem cselekedett, 22-es, sem a szájában álnokság nem találtatott. Aki szidalmaztatván viszont nem szidalmazott, szenvedvén nem fenyegetőzött, hanem hagyta az igazságosan ítélőre. Hallod? Jézus hagyott nekünk példát. Az ő példáját kell kövessük. Amen. A 20-as verset olvassuk egy pillanatra. Figyelj, mit mond az ige. Mert micsoda dicsőség az, ha vétkezve és arcul veretve tűrtök. De ha jót cselekedve, és mégis szenvedve tűrtök. Ez kedves dolog Istennél. Hallod? Ez kedves dolog Istennél. 1 Timóteus 4:2. 1 Timóteus 4:2-re menjünk most, jó? Hadd beszéljen az ige egy kicsit a szívünkhöz, jó? 1 Timóteus 4:2. Az 1-es és 2-es verset olvassuk el, hogy megértsük ezt, jó? 1 Timóteus 4:2. A lélek pedig nyilván mondja, hogy az utolsó időben némelyek elszakadnak a hittől. Hitettől lelkekre és gonosz lelkek tanítására figyelmezvén. Hazug beszédőeknek képmutatás által, akik meg vannak bélyegezve a saját lelkiismeretükben. Oké? Tehát látjuk, hogy az utolsó időkben ezek a problémák jönni fognak, hogy emberek hallgatják a hamis dolgokat. Figyeljetek oda, kit hallgattok meg, milyen tanítókat. Mindig próbáltok meg megkérdezni, és sokan teszitek ezt, ennek örülök is. Figyeljetek oda, kit hallgattok meg, mert a sok tanítás olyan emberektől, akik nem jók, azok nem fognak jót gyümölcsözni az életetekbe, jó? A Titus 2:7-hez menjünk most, jó? Egy pár igét akarok nektek olvasni, és megyünk tovább ezzel, jó? Titus 4. Elnézést. Titus 2:7. Titus 2:7. Titus 2:7 azt mondja, mindenben te magadat adván példaképül a jó cselekedetekben, a tudományban romlatlanságot, méltóságot mutatván. Egészséges, feltetetlen beszédet, hogy az ellenfél megszégyenüljön, semmi gonoszt sem tudván rólatok mondani. Hallod? Hallod, mit mond az Istennek az igéje? Példaképpen, feltetetlenül éljél, a beszédedben is feltetetlen legyél, hogy az ellenség megszégyenüljön, hogy ne tudjon semmi rosszat mondani rólatok. Ezek a világi emberek sokszor, amikor rosszat mondanak a keresztényekről, az ellenség vádlásra jön rajtuk keresztül. De legyen az ellenség megszégyenülve azáltal, hogyha hazugságot szól. De az a nagy szégyen, és te szégyenülsz akkor meg, hogyha amit az ellenség mond, az igaz. Hadd szégyenüljön meg az ellenség. Az ellenség pedig akkor fog megszégyenülni, hogyha igazságtalanul és hazugságot szólnak ellened.
Emlékezz, Jézus tökéletes volt. Beszédben, cselekedetben, mindenben. Mégis kibeszélték. Mégis hazugságot mondtak róla. De ki szégyenült meg? Az ellenség. Nem Jézus. Nekünk pedig példát kell mutatni, ahogy ő is példát mutatott nekünk, hogy abban járjunk. Amen. Halleluja. Menjünk a Máté 5.16-hoz. Máté 5.16-hoz. Nagyon fontos ige, oké? Okay? És olvassuk el a Máté 5.13-tól, jó? Máté 5.13-tól olvassuk el, jó? Ti vagytok a földnek savai, ha pedig a só megízetlenül, mivel sózzák meg? Nem jó azután semmire, hanem hogy kidobják és eltapossák az emberek. Ó, ha lenne most erre időm. De kifejtem nektek egy kicsit, jó? Értsétek meg, hogy a földnek a sója vagytok. A só mit csinál? A só ízet ad. Hogyha a só megízetlenül, mivel sózzák meg? Nem jó azután semmire, hogy kidobják és eltapossák az emberek. Mit jelent ez? Hogy nem jó semmire. Az útra dobálják. És emberek megtapossák azt. Ez történik azokkal, akik képmutató életet élnek. Sántítanak, hogy egyszer a világba, egyszer megtérek. Megint elestem, megint vissza, megint vissza. Meg kell állni egy kicsit. És el kell dönteni, hogy az Urat szolgálod. El kell dönteni, hogy Jézusnak fogsz élni. Amen. Ne legyél egy olyan személy, aki megízetlenül, hanem amikor megízlelik az életedet, akkor érezzék már a mennynek az ízét. A mennyei ízt érezzék az emberek. A szentséget. Jézusnak a jóságát. Jézusnak az üzenetét. Fedhetetlen. Hadd nézzenek már rá az emberek az életedre úgy, hogy te úgy éled az életedet, hogy te nem kevered össze az életedet a világgal, a világi dolgokkal. Hogyan néz az ki? Hogyan néz az ki az emberek és a világ előtt? Hogyha például te az Urat dicsérő ember vagy, aztán meg elmész a világnak, a világban, a világnak játszani. Hogy néz az ki az emberek előtt? Hogy néz az ki az Úr előtt? Hogy néz az ki? És akkor persze jön a kifogás, hogy az ember ezt tanulta, ezt tanulta egész életébe, és az ember egy muzsikus, zenész, és sok keresztény meg ezeket az embereket hallgatja, meg az ilyen világi dolgokat hallgatja. Szégyen. Szégyen. Krisztus keresztének az ellenségei. Ez egy szégyen. Figyelj, mit mond az ige. Ti vagytok a világ világossága. Nem rejthetik el a hegyen épített város. Gyertyát sem azért gyújtanak, hogy a véka alá, hanem hogy a gyertyatortóba tegyék, és fényeljék mindazoknak, akik házban vannak. Úgy fényeljék a ti világosságotok az emberek előtt, hogy lássák a ti jó cselekedeteiteket, és dicsőítsék a ti mennyei atyátokat.
Jézus azt mondja, hogy ti vagytok a világ világossága. De ha nincs bennetek világosság, akkor ti vagytok a világ sötétsége? És akkor Istennek a neve nem megdicsőítetik, hanem átkoztatik? Ha pedig sötétség van benne, akkor mekkora az a sötétség? Milyen keresztény élet akkor az az? Az nem keresztény élet. Ha pedig nem, akkor meghazudtolod magadat. Itt az ideje a megtérésnek. Az igazi megtérésnek. Az olyan megtérésnek, ahol sírással és könyörgéssel kérve az Urat, hogy változtasson meg ebből az életből. Hogy elkezdjél fényleni. Mikor fogsz fényleni? Mikor fogsz Isten sója lenni? Mikor leszel példa Isten királyságában? Mikor leszel egy olyan személy, aki azt tudják mondani, hogy ez a személy tényleg az Úrban van, tényleg az Urat szolgálja, tényleg olyan helyen van, hogy csodálatos. El kell dönteni, testvéreim, mert az Úr jön vissza hamarosan. És akkor a kegyelem ajtaja bezárul. Onnantól kezdve már sírhatunk. Onnantól kezdve már sírhatunk egy örökké valóságig. Lehet, hogy ez sokaknak nem tetszik. Látom, egy páran már mentek is ki, semmi baj. Nem mindenkinek van. Hiszen sokan vannak, akik szuper szellemiek, meg tökéletesek, semmi gond. Nektek ez nem szól. Ti szentek vagytok, tökéletesek vagytok, semmi baj. Efézeus 5.1. Efézeus 5.1. Ez nem egy olyan üzenet, amire hallelujázol, hanem egy olyan üzenet, ami próbál felébreszteni téged. Jó? Lehetek annak okáért követői az Istennek, mint szeretett gyermekek. Lehetek azért követői az Istennek. Követői. Mit jelent az, hogy követni? Követni Istent az ő beszédében. Követni Istent az ő szentségében. Követni Istent az ő személyében. Követni Istent az ő gondolkozásában. Követni őt. És elkezdeni úgy viselkedni, mint az Úr. Szentségben is, szeretetben lenni. Ezért mondja az ige, látod? Jártok szeretetben, miképpen a Krisztus is szeretett minket, és adta önmagát mi lettünk ajándékol és áldozatot Istennek kedves újulatul. És figyelj, mit mond. Paráznaság pedig, és akármely tisztátalanság vagy fösvénység, ne is neveztessék ti közöttetek, amint szentekhez illik. Se mundokság, bolondbeszéd, trágásság, melyek nem illenek, hanem inkább hálaadás. Mert tudjátok, hogy egy paráznának is, vagy tisztátalannak, vagy fösvénynek, vagy aki bálványmádó, nincs öröksége a Krisztusnak és Istennek országában. Hallod? Ami szentekhez illik. Mi illik azokhoz a személyekhez, akik Krisztust követik? Mi illik? 1 Korintus 11.1-hez menjünk most. 1 Korintus 11.1. Pál azt mondta, lehetek az én követőim, mint én is a Krisztusé. Hallod? Pál apostol azt mondta, nézz az életemre, ahogyan én követem Jézust, követhető az életem. Feltetetlen az életem, ahogyan én megélem a keresztény életemet, ahogyan én viselkedem, ahogyan én élek. Rá tudsz nézni az életemre, és tudod követni azt. Ha engem követsz, azt mondja Pál apostol, ha engem követsz, Krisztust találod meg.
Fantasztikus. Hallod? Követhető-e a te életed? Mennyire lehet téged követni? Vajon lehet azért nincsenek még emberek megtérve a családodban? Lehet? Meg kell térni. Tiszta szívből. Menni kell az Úr elé. Ha még mindig problémád van dolgokkal, mert szereted az életedet, túlságosan szereted magadat. De a Biblia azt mondja, ha meg nem utálod még a saját lelkedet is, nem lehet az én tanítványom. Meg kell tagadjad magadat. Meg kell tagadd azt, amit te szeretsz, amit te akarsz. Krisztusért. Egy odaszánt, egy odaadó életet kell élni az Úrnak. Mert mikor fogod akkor élni? Mikor fogod magad odaszánni akkor? Meddig fog ez menni? A Biblia azt mondja, a példabeszédekben, szóval a példabeszédek 10-ben, menjünk oda, példabeszédek 10, oké? Okay? Pillanat, jó? Oké, nem tudom most pontosan a Magyar Bibliában hol van ez hirtelen. De a Biblia írja, oké? Inkább mondom elméből, jó? A Biblia mondja azt, hogy aki mindig nyakas marad a feddésekre, az egyszer csak összetörik gyógyíthatatlanul. Az Úr fed minket az ő igéje által. És ha fed minket az Úr, az egy jó dolog. Mert a Biblia azt mondja, akkor a fiáivá fogadott minket. Látom, kevesebben vagytok bent. Tudom, hogy ez az üzenet, ez kicsit kemény. Nem egy olyan üzenet, amit mindig beszélnék, de ez fontos üzenet. Jó? Meg kell változni, testvéreim. Meg kell változni. Az Úr hosszú törő és kegyelmes. De ha nem térsz meg teljes szívből, teljesen odaadva mindent az Istennek, és nem kiáltasz fel az Uram, változtass meg engem, akkor mikor fogod? Amikor már túl késő? Amikor már nem lesz időd élni Istennek? Amikor már nem lesz időd megdicsőíteni a nevét? És elé kell majd állnod úgy, ahogy vagy. És Isten pedig megítél téged. Fedhetetlen életbe kell kerülni az embernek. Fedhetetlen. Emberek előtt főleg. Mert hogyha emberek látják az életedet, hogy te még mindig egy olyan személy vagy, aki a világban vagy, akkor az emberek nem arra vágyódnak, hogy Istenhez kötődjenek, menjenek, hanem te elgáncsolod őket szellemben. És megbotránkoznak benned. És a Biblia azt mondja, hogy jobb annak a személynek egy malomkövet a nyakára tenni, és bedobni a tengerbe, mint annak, aki megbotránkoztat bárkit is. Hallod? Isten nagyon-nagyon komolyan veszi ezt. Isten egy apa. Isten egy apa, aki szeret minket. Odaadta az ő életét, odaadta az ő fiát értünk. De ugyanúgy, mint egy apa, ugye, hogyan este neked, hogy a te fiad, a te gyereked olyan dolgot csinálna, amiben te neked szégyenkezni kell. Te hogy éreznél magad? Ugyanúgy ő is, amikor mi nem járunk az Úrral egyenesen,
Nem járunk szentségbe, hanem a hülyeségbe. A világba, a világi zenékbe. A szórakozásba, az ivászatba, a dohányzásba, a kívánságokba. Ne káromoltassék Istennek a neve, hanem legyen az Istennek neve megdicsőítve. Vegyétek ezt nagyon komolyan. Vegyétek ezt nagyon komolyan. Mentünk az 1 Korintus 11.1-re. Azt hiszem mentünk, ugye? 1 Korintus 11.1. Igen. És akkor menjünk a Filippi 3.17-hez. Jó? Miről beszélünk? És még egyszer megemlítem azoknak, akik még nem küldtétek el az IDO-ban a 10 kérdést. Amennyi kérdésre tudsz felelni, nem lesz osztályozva. Nem lesz úgy csinálva, hogy ó, nem tudtad ezt, nem tudtad, az semmi gond. A vasárnap, amikor bejövök majd, fel fogom olvasni a 10 kérdést, azokra pedig a választ, oké? És fogunk róla beszélni. És ez egy egyszerű, nem lesz osztályozva, csak azt akartam tudni ezáltal, hogy kik veszik komolyan. 7 ember küldte el az 50 emberből, akik benn vannak az IDO-ban. Oké? 7 ember küldte el. Vasárnapig adok még időt, és amennyire tudsz felállni. Ha nem tudsz felállni az összes 10-re, semmi baj. Felelj akkor az első 2-re, első 3-ra, vagy amelyikre tudod a választ. Ha meghallgattad a tanításokat, és végignéztél egy párat, akkor biztos, hogy fogod tudni egy párra a választ. Nem nehezek, nagyon könnyű kérdéseket raktam fel, jó? Most csak így megemlítettem ezzel kapcsolatban, jó? Még egyszer. Filippi 3.17 ezt mondja, figyeld. Lehetek az én követőim, atyám fiai, és figyeljetek azokra, akik úgy járnak, amiképpen mi néktek példátok vagyunk. Oké? Mert sokan járnak másképpen, de te ne legyél az a másképpen, oké? Kik felől sokszor mondtam nektek, most pedig sírva is mondom, hogy Krisztus keresztjének az ellenségei. Kiknek végük veszedelem. Kiknek Istenük az ő hasuk, és akiknek dicsőségük az ő gyalázatukban van. Akik mindig a földiekkel törődnek. Mert a mi országunk a mennyekben van, honnét a megtartó Úr Jézus Krisztust is várjuk. Hallod, mit mond az ige? Ne legyél Krisztus keresztények az ellensége. Ha valaki Isten ellenségévé válik, ki fog rajta segíteni? Ki fog neked segíteni, ha Isten ellenségévé válsz? Mondd, ki fog segíteni? Ha Isten ellenségeddé válik, felejtsd el. Senki nem tud segíteni akkor rajtad. Oké? A Biblia azt mondja ezekről az emberekről, hogy másképpen járnak. Szóval sírva mondom. Pápa azt mondja, hogy sírok, zokogok ezekkel az emberekkel. Veszedelem az ő végük. Istenük az ő hasuk. Vagyis az érzések vezetik. A testük vezeti őket. Az ingerük vezeti őket. A haragjuk vezeti őket. Nem a Szent Szellem vezeti őket. Akiknek dicsőség a gyalázatukban van. Tudom, mit jelent az? Hogy amikor rosszat csinálnak, azzal büszkélkednek. Nézd meg, ilyen jó buli volt, vagy ilyen sört ittam, vagy ilyen. Ezek nem keresztények, ezek Krisztus keresztények az ellenségei. De te ne legyél ilyen. Legyél Isten követője. Legyél Jézus követője. Kövess Jézus példáját. Élj Krisztusnak. Élj az Úrnak. Amen.
1 Tesszalonika 1:7. Látod, mennyit ír erről a Biblia? Csodálatos. Úgy, hogy példaképekké lettetek Macedóniában és Akhájában minden hívőre nézve. Mert nem csak Macedóniában és Akhájában zendült ki tőletek az Úr beszéde, hanem minden helyen is híre terjedt a ti Istenben vetett hiteteknek. Annyira, hogy szükségtelen arról valamit szólnunk. Mert azok maguk hirdetik felelünk, milyen volt a mi hozzátok való menetelünk, és miként értetek meg az Isten, az a bálványoktól, hogy az élő és igaz Istennek szolgáljátok. Csodálatos, hallod? Pál apostol azt mondja, hogy olyan példaképékké váltak a tesszalonikiaiak ezekben a városokban, olyan példaképekké, hogy az ő hírük, az ő példaképük miatt az Úr beszéde terjedt. Az Úr beszéde terjedt, az Úrnak a kegyelmessége, az Úrnak a szeretete, szent. Látjátok, és imádkozunk, és imádkozunk azért, hogy emberek megtérjenek. A családotokban és a gyerekek, mindenki megtérjen. Ezért imádkozunk. A rokonaitok, a szomszédjaitok. De ne legyetek egy fal, Isten meg ők közöttük. Mert nem akartok feltétlenségbe járni. Mert nem akartok Krisztusba járni. Mert nem akartok szentségbe járni. De ha halálos betegséget kapnátok, de hogyha valami nagy baj történne, és börtön előtt állnátok, szaladtok Istenhez. Vigyázzatok! Isten nem csúfoltatik meg, mert amit vet az ember, az fogja aratni. Mondom nektek, testvéreim, szeretettel mondom ezt. Változatok meg. Imádkozzatok igazságban és szentségben. Jézusnak szent életet élve. Hogy meg tudjatok állni az Úr előtt. Ne káromoltassék az Istennek a neve, hanem legyen egy fedhetetlen élet. Korintus 10:31. Azért akár esztek, akár isztok, akár mit cselekeztek, mindent az Isten dicsőségére műveljetek. Meg ne botránkoztassátok se a zsidókkal, se a görögöket, se az Isten gyülekezetét. Miképpen én is mindeneket mindenben kedvébe járok, nem keresem a magam használt, hanem a sokaságait, hogy megtartassanak. Hallod? Pál apostol azt mondta, akármit teszel, vizsgálj meg a cselekedeteidet. Mit teszel? Mindent vizsgáljál meg, nézd meg. Ezt teszed, oké. Ez Isten dicsőségére van? Ha nem, távolítsd el. Miért? Hogy meg ne botránkoztass bárkit is. Mert ha megbotránkoztatsz valakit, és az a személy a pokolba kerül, miattad, Isten Isten meg fogja kérni. Hallod? Isten ki fogja kérni az ő vérét a te kezedből. Ezékiel 3:17-ben ezt mondja Ezékiel profétának. Figyelj, hallgass meg. Embernek fia, őrállóul adtalak én téged, Izrael házának, hogyha szót hallasz a számból, intsd meg őket az én nevemben. Ha ezt mondom a hitetlennek, halálnak halálával halsz meg, és te őt meg nem inted, és nem szólsz, hogy visszatérítsd a hitetlent az ő gonosz útjáról, hogy éljen, az a gonosztevő
az ő vétke miatt hal meg. De a vérét a te kezedből kívánom meg. De ha te megintetted a hitetlent, és ő meg nem tért hitetlenségéből, és gonosz útjáról, ő az ő vétke miatt meghal, de te megmentetted a te lelkedet. És ha elfordul az igaz, az ő igazságától, és cselekszik álnokságot, és én vetek elé a botránkozást, ő meg fog halni. Ha meg nem intetted őt, vétke miatt hal meg, és elfelejtettnek igazságai, amelyeket cselekedett, de a véret a te kezedből kell. Hallod, mit mond az ige? Ha az igaz, figyelj, megtért valaki, most beszél egy szeméről, megtért valaki, megkeresztelkedett. Jézus elmosta a bűneit, és a szentségben elkezdett járni, a Szent Szellem betöltötte őt, és elkezdett járni Istenben, győztesként. De aztán megbotlik. Elesik a bűnbe, semmi baj. De feláll. Az igaz elesik kétszer-hétszer fel is áll. Leporolja magát és megy tovább. De aztán ez az igaz, azt mondja az igeit, hogy az igaz elfordul az igazságtól. Elfordul Jézustól. Hátat fordít Istennek. Hátat fordít az igének. És makacsá válik. És nem tér vissza az Istenhez. Figyelj! Még ami jókat is cselekedett, elfelejtetnek az igazságai. Elfelejtetnek még az is, hogy ha megtért valaki rajta keresztül. Elfelejtetik még az is, hogyha feltámasztott egy embert a halálból. Még az is elfelejtettetik, hogyha bármit is tett a Krisztus egyházában. Krisztus, ezért mondja az ige, látod? Okay. Nagyon fontos ezt megérteni, testvéreim. Nagyon-nagyon fontos ez. Itt Isten mondja Ezékielnek, hogyha hallasz szót a számból, intsd meg. Fedd meg a hitetlen. Beszélj hozzá. Beszélj hozzá, hogy térjen meg az ő vétkéből. Hogy ne halljon meg a bűne miatt. Ha valaki bűnbe hal meg, az megy a pokolba. A pokolba meg senki nem fogja őt kihozni. Senki. A pokolnak csak bejárata van. Kijárata nincsen. És az ítélet az végleges. Amíg itt élünk, van lehetőségünk a megtérésre. Van lehetőségünk a változásra. De tedd már meg a magad részét is. Tedd már meg a te részedet is. Változzál már meg a világi dolgokból. Dönts már el, hogy most a világot akarod, vagy Istent akarod. Döntsd el, hogy mit akarsz. Ha az Úr, akkor őt szolgáld. Őt szeressed. Ő neki éljél. Legyél erős az Úrban. Amen. Még van itt egy jó pár ige nekem. Megnézzük, hogy még mennyit tudok nektek odaadni. A Prédikátor 12. Legjobban az igét akartam, hogy szóljon ma hozzátok, hogy megértsétek ezeknek a mélységét, jó? Prédikátor 12, 13, 14. És kérlek titeket, hogy értsétek meg, hogy ezek nagyon-nagyon veszélyes idők. És a kifogásokat pedig dobjátok a tűzre. Isten előtt, amikor meg fogsz állni, nem fog tudni lenni kifogásod?
akkor most miért van? Ó, nem tudom miért nem tudok élni, mert szereted az életedet. Tagadd meg magad. Tagadd meg magad, és add oda Jézusnak az idődet. Add oda Jézusnak a szemedet. Add oda Jézusnak a füledet. Hallgassál dicséretet. Menj az Úrhoz. És kérd az Urat, hogy változtasson meg. Érintse meg az életedet, hogy őt kövesse. Mondd az Uram, Jézus, vonz engem, kérlek. Igaz ember akarok lenni. Szentségben fedhetetlen ember akarok lenni. Kiáll csak hozzá. És mindaz, aki Jézushoz kiáll, mindaz, aki őt kéri, megadja nekik. Amen. Prédikátor 12, 13-14, figyelj. A bölcseknek beszédei, másképpen van itten, azt hiszem, máshol van. Oké. 15 és 16 a magyarban, jó? 15 és 16. A dolognak summája, mindezeket halván, ez. És az egésznek a lényege, ez. Az Istent féljed, és az ő parancsolatait megtartsad. Mert ez az embernek a fő dolga. Mert minden cselekedetet az Isten ítéletre előhoz. Minden titkos dologgal. Akár jó, akár gonosz legyen az. Hallod? Istent féljed. Jobban féljed Istent, mint a halált. Jobban féljed Istent, mint a szegénységet. Jobban féljed Istent, mint a világ végét, vagy a háborút, vagy az éhínséget. Jobban féljed az Istent. Fedhetetlennek kell lennünk. Milyennek kell, hogy legyen az életünk? Fedhetetlen. 1 Péter 3:2 ezt mondja. Szemlélvén a ti félelemben való fedhetetlen életeteket. Isten félelmében jársz, fedhetetlen az életed. Vizsgáld meg. Vizsgáld meg. Fedhetetlen az életed. A 15 és 16 ezt mondja. Az Úristent pedig szentélyétek meg a ti szívetekben. Mindig készek lehetek megfelelni mindenkinek, aki számot kér tőletek a bennetek levő reménységről, szelídséggel és félelemmel. Jó lelkiismeretetek lévén, hogy amiben rágalmaznak titeket, mint gonosztevőket, megszégyenüljenek, akik gyalázzák a ti Krisztusban való jó életeteket. Mert jobb, ha jót cselekedve szenvedtek, ha így akarja az Isten akarata, hogy nem gonosz cselekedve. Mert Krisztus is szenvedett egyszer a bűnökért, mint igaz a nem igazakért, hogy minket Istenhez vezérel meg lehet vetni ugyan test szerint, de megjelenítve a lélek szerint. Tehát, mit mond a Biblia? Szentélyétek meg az Úristen. Szentélyétek meg az Urat a szívetekben. Mindig készek lehetek megfelelni mindenkinek. Mindig, minden nap éljél úgy az Úrnak. Hogyha bárki is ránéz az életedre, azt tudja mondani, hogy wow. Erre nem lehet mit mondani. Hadd mondják azt rád, hogy fanatikus vagy. Te túlságosan szereted a Bibliát. Hadd mondják azt, hogy te annyira szereted Jézust, mindig gyülekezetbe vagy. Nem iszol, nem drogozol.
Nem szórakozol, még a világi zenét se hallgatod meg. Fanatikus vagy. Hadd mondják azt. Hadd kritizáljanak téged, hogy te szereted Jézust. De nehogy azért kritizáljanak téged. Nehogy azért, hogy te képmutató vagy. Nehogy azért. A másik meg az, milyen más út van még? A keskeny úton kívül. Milyen más út van még, amit ismersz, ami az életre visz, ami a mennybe visz, az örök életre Krisztussal? Milyen másik út van még, amit ismersz? Mert nincsen. Egyetlen egy út van. Jézus Krisztus. Az ővele való személyes kapcsolat. Szentségben, fethetetlenségben és igazságban. A másik út, ami van, az a tágas út. Sokan járnak azon, persze. Mert úgy élnek, ahogy akarnak. Azt csinálják, amit akarnak. És az a veszedelemre megy. A veszedelemre megy. 1 Péter 2:12. Magatokat, figyeljetek most, magatokat a pogányok között jól viselvén, hogy amiben rágalmaznak titeket, mint gonosztevőket, a jó cselekedetekből, ha látják azokat, dicsőítsék Istent a meglátogatás napján. Engedelmeskedjetek azért minden emberi rendelésnek az Úrért, akár királynak, mint fejevalónak, akár helytartónak, mint akiket ő küld, a gonosztevők megbüntetésére, a jól cselekvőknek pedig dicsérésére. Magatokat a pogányok között jól viseljekedjetek. Úgy viselkedjetek a világi emberek között, hogy ha ránéznek az életedre, akkor azt mondják, hogy te fethetetlen vagy. Nem tudnak. Mert értsétek meg, hogy az emberek próbálnak mindig kifogást találni, hogy miért nem akarnak megtérni. Nehogy te legyél a kifogás. Mert Isten a te kezedből fogja az ő vérét kérni. Ezért mondja, hogy még ha... Ma, ha halljátok az ő hangját, meg ne keményítsetek a szíveteket. És erről fogunk most beszélni nem sokára. Okay? Csak menjünk még. Menjünk a Filippi 1:27-hez. Csak hogy a Krisztus evangéliumához méltóan viseljétek magatokat. Hogy akár oda menvén, és látván titeket, akár távol lévén, azt halljam dolgaitok felől, hogy megálltok egy szellemben, egy érzéssel, viaskodván az evangélium hitéért. Amikor te fethetetlenségben élsz, szentségben, példamutató életet élve, te harcolsz az evangélium hitért. Harcolsz Jézusért. Harcolsz a keresztért. De ha nem, akkor a kereszt ellen harcolsz. Ne harcolj a kereszt ellen, hanem harcolj a keresztért. Vedd fel a keresztedet. És járj a csodálatos keskeny úton. Amen. Szeretetből mondom mindezt.
de felelősségem van. Én is meg fogok állni Isten előtt. És ha nem figyelmeztetlek titeket, Isten meg fogja kérni a ti véreteket az én kezemből. És az én kezemből nem fogja megkérni a ti véreteket. Mert én megmondom úgy, ahogy van. Okay. Menjünk az 1 Péter 1.15-höz. Hanem amiképpen szent az, aki elhívott titeket, ti is szentek léltek, teljes életetekben. Nem csak amikor kell, nem csak amikor akartok valamit Istentől, hanem teljes életetekben. Mostantól fogva örökké. Ha olvasod az előző részeket, beszél erről Pál apostol, és Péter, elnézést. Figyelj! Mint engedelmes gyermekek, ne szabjátok magatokat a ti előbbi kívánságaitokhoz, amelyek tudatlanságotok alatt voltak bennetek. Hanem amiképpen szent az, aki elhívott titeket, ti szentek lehetek teljes életetekben. Mert megvan írva, szentek lehetek, mert én szent vagyok. És ha atyának hívjátok őt, aki személyválogatás nélkül ítél, kinek cselekedete szerint, félelemmel töltsétek a ti jövevénységetek idejét. Tudván, hogy nem veszendő holmén ezüstön vagy aranyon váltatotok meg, hanem a ti atyátoktól örökölt hivavaló életetekből, hanem drága véren, mint hibátlan és szeplőtlen bárány a Krisztusén. Hallod, mit mond Isten igéje? Fantasztikus. Ne szab magad az előző. És ez akkor történik meg az ember életében, amikor az ember nem táplálja a szellemét. És elkezd szellemileg haldokolni, és akkor test átveszi. Az óember átveszi. Az óembert neked kereszten kell tartani. Meg kell feszíteni minden nap. Minden nap tüzet kell rakjál. Minden nap menni kell az Úrhoz. És minden nap el kell dönteni, hogy ezt a mai napot az Úr igéjében, az Úr dicséretében, az Úr szentségében élem ő neki. A tegnapi napot már nem tudod neki megélni. A tegnapi nap már elmúlt. De a most az a tied. A holnap az a tied. Döntsd el, hogy minden nap mész ő hozzá. És megteszed a lehető legtöbbet magadtól, hogy te az Úrba tudjál maradni. Ha nem olvasod az igét, elkezdesz haldokolni. Mert az ige és a Szent Szellem által születtél újjá. Ha az igében születtél meg, úgy, mint egy hal a vízben született meg. Mi történik a hallal, ha kihorgászod? Elkezd haldokolni. Egy darabig él, de aztán meghal. Ne vedd ki magad az igéből. Rejtsd el magad az igében, rejtsd el az igét a szívedben. Az ige megtart. Jézus megtart. Ne engedd, hogy szellemileg haldokoljál és meghalljál, hanem maradj az igében. Olvassad még akkor is, ha nem érted. Mindjárt befejezem Jézus nevében.
És menjünk a utolsó igéhez, ami utolsó. Okay. 2 Péter 3:11. Mivel hogy azért mindezek felbomlanak. Olvassuk el előtte egy kicsit az igét, mert ez nagyon komoly. Olvassuk a 9-es verstől, jó? Nem késik el az ígérettel az Úr, mint némelyek késedelmnek tartják, hanem hosszan tűr érettünk, nem akarván, hogy némelyek elvesszenek, hanem hogy mindenki megtérésre jusson. Azt mondja, hogy némelyek késedelemnek tartják. Némelyek úgy élnek, mintha Jézus soha nem is jönne vissza. Ha megkérdeznék titeket most, mennyien hisztek abba, hogy Jézus jön vissza? Mindenki azt mondja, persze, hogy hiszek ebben. Az életed is azt mondja, hogy hiszel? A cselekedeteid is azt mondják, hogy hiszel? A példamutató életed, a szent életed is azt mondja, hogy te hiszed, hogy Jézus visszajön? Nem, te nem hiszed. Ha hinnéd teljes szívedből, hogy Jézus visszajön, feltehetetlen életet élnél, Isten félelemben. Vigyáznál arra, hogy olyan szentségben éljél, ismerve az igét, olvasva, keresve az új jelenlétét. És hogy bárkivel találkozol is, azt tud neki mondani, hogy az Úr szeret téged, gyere Jézushoz, térjél meg, hamarosan jön vissza. Figyelj! Az Úr napja pedig úgy jön el, mint éli tolvaj, amikor az egek ropogva elmúlnak, az elemek pedig megégve felbomlanak, és a föld és a rajta levő dolgok is megégnek. Mivel hogy azért mindezek felbomlanak. Milyeneknek kell lennetek nektek szent életben és kegyességben, akik várjátok és sovárogjátok az Isten napjának eljövetelét, amelyet az egek tűzbe borulva felbomlanak, és az elemek égve megolvadnak. Ez az egész teremtett világ lángorra fog kapni. Isten tűz által fogja megtisztítani az egész univerzumot. Minden fel fog égni. Akkor mennyivel inkább kell mi nekünk szent életben, tiszta életben, fedhetetlen életben, Istennek tetsző életben, Istent kereső életben, Istent szolgáló életben élnünk ezen a földön. Egy egész örökkévalóság van előtted. Miről gondolod, hogy te lemaradsz ebben az életben? Milyen szórakozás van, ami fel lehet mérni az örökkévalósághoz? Ahhoz a dicsőséghez, ami meg lesz jelentve nekünk. Ahhoz az örökkévalósághoz, amit Istennel fogunk tölteni. Miért is kockáztatná bárki is, hogy az Istennel legyen? De Isten nem erőszakos. Isten nem erőszakos. Miért erőszakolná azt rád, hogy dicsérjed őt a mennyben, ha itt a földön nem akarod? Embereknek fel se emelitek a kezeteket. Miért? Mert nincsen bennetek. Ha nem akarod dicsérni az Urat,
és áldani az ő szent nevét, mert még nem ismered őt. Akkor ismerd meg őt, mert ő maga a szeretet. Ő maga az örök élet. Ismerd meg Jézus, és kiálts hozzá. Hallottál már elég evangéliumot? Hallottad már az üzenetet? Miért kockáztatnád az örök életedet ővele? Mit akarsz a pokolban? A pokolban örök sötétség van. Még a tűz is sötét. Olyan sötétség van, hogy nem látsz el az orrodig sem. Mit akartok a pokolban? Ezt nem tudom megérteni amúgy, embereknél amúgy, a világi embereknél sem. Tudod, hogy vannak emberek, akik azt mondják, hogy én majd megyek a pokolba, én tudom. Gondold el, hogy az emberek a pokolban, akik oda kerülnek, mert ezt választják. Mert Isten nem fog senkire rá erőszakolni magát. Isten nem fogja rá erőszakolni magát az emberre, hogy gyere dicsérjél, gyere kövessél engem, gyere. Nem fogja, hogyha valaki nem akar őt dicsérni, semmi baj. Ha valaki nem fogadja el őt úrnak, és nem akar őt szolgálni, semmi baj. Isten nem erőszakolja már. Miért erőszakolna téged? Felvigyen a mennybe, ahol örök dicséret van. Miért vigyen egy olyan helyre, ahol őt kell szolgálni? Isten nem fog kínozni ennel. Azt adja, amit akarsz. Sötétséget akarod? Ott a sötétség. A világot akarod, a szórakozást? Ott van az örök hitélet. Örök sötétségben, és az a nagy dolog a pokola, hogy ott az emberek el lesznek feledve. A Biblia azt mondja Jelenések könyvében, hogy Isten letöröl minden könnyet a szemedről. Tudod, mit jelent ez? Hogy Isten elfeledteti mindenkivel, hogyha volt bármilyen hozzátartozód is, akik megtagadták Krisztust, azt se fogod tudni, hogy léteztek. Mert a mennyország az nem lenne mennyország azoknak, akik meg vannak térve a mennyben, hogyha tudják, hogyha bármelyik szerettük is, ott ég a pokolban. Az ítélet azoknak, akik megtagadják Krisztust, akik nem akarnak Krisztusnak élni ezen a földön, nem akarnak Isten dicsérő, Isten feltétlen életet élni, el lesznek feledtetve. Értsétek meg az örök ítéletnek a súlyát. Isten nem személyvalogató. Sokan azt hiszik, hogy Isten neked majd megsajnálja őket. Komolyan mondom, így gondolkoznak emberek. Majd Isten megsajnálja őket. Jaj, szegény! Annyira sok bajod volt. Na, megkegyelmezek neked. Isten nem személyvalogató. A cselekedeteid szerint, a beszéded szerint mindenkit meg fog ítélni, személyválogatás nélkül. Minden embert. Ezért van hirdetve Istennek az evangéliuma, ezért csinálom ezeket az extra videókat, a bibliaórákat, azt a bibliaiskolát is, ahol megtanuljátok ezeket a csodálatos igazságokat. Ezért szolgáljuk az Istent. Ezért imádkozunk. Ezért vannak ima alkalmak, hogy Istennek a kegyelme, Istennek a szeretete kiáradjon, és megtérjenek emberek. Értsétek meg, ez az élet nagyon rövid. Nagyon rövid. Pár nappal ezelőtt halt meg a nagybátyám. Nagyon rövid az élet.
Emberek hullanak bal felől, jobb felől, minden felől. De ha nem az Úrban voltak, ha nem az Istenben voltak, hova kerülnek? Nincsen második lehetőség a halál után. Második lehetőség van, amíg itt a földön élsz, amíg dobog a szíved. Hallod? Van lehetőség addig, amíg dobog a szíved arra, hogy megigazulj Istennel hitáltal. Mert Isten annyira szerette a világot, hogy az ő egyszülött fiát adta, hogy aki hisző benne, el ne vesszen, hanem örök élete legyen. Mert Isten nem azért küldte az ő fiát, hogy megítélje a világot, hanem hogy megtartsa a világot ő általa. De értsétek meg, hogy a bűn zsoldja a halál. Az Isten kegyelmi ajándéka. Az az, hogy van még kegyelem őtőle. Az, hogy mehetünk még ő hozzá. Még a kegyelem ajtója nyitva van. Hívlak téged most. Mindegy, hogy milyen állapotban vagy. Vagy mindegy, hogy milyen állapotban hiszed magadat. Hívlak most téged. Gyere. Gyere ő hozzá. Alázd meg magadat. Sírjál előtte. Böjtöljél előtte. Kiálts hozzá. Mert mindazok, akik segítségül hívják az Úr nevét, megmenekülnek. Van egy dicséret, amit írtam, majd egyszer fölteszem az Úr kegyelméből. A múltkor is énekeltem. És az igéből kaptam. És úgy mondja az egyik verszak, hogy térjetek meg az Istenhez. Sírással, kesergéssel és böjtöléssel. Úgy térjetek meg az Úrhoz, a ti istenetekhez. Fordulj el a világtól. Fordulj el a bűntől. Fordulj el. Mondjál nemet a világnak. Mondjál nemet a bűnnek. Mondjál nemet mindannak, ami visszahúz téged. És kiálts Jézushoz. Gyere és imádkozz velem most. Emeld fel a kezed Jézushoz. És kérlek, ezt mondd velem, hogyha akarod. Menjél, Atyám, a Jézus nevében. Kiáltok hozzád, Uram. Ments meg az én lelkem. Válts meg engem teljesen, Uram, a Jézus nevében. Bocsáss meg nekem az én bűneimért, Uram. Uram, megvallom neked az én bűneimet. Most vald meg neki a bűneidet. Köszönöm neked, Atyám, hogy a te kegyelmed a földtől a mennyig ér. Segíts nekem, Uram, hogy többé ne vállaljak kompromisszumot a sötétséggel. Segíts nekem, Uram, hogy mától kezdve megismerjem a feltetetlen életet. Hogy a te neved legyen dicsőítve a Jézus nevében. Amen. Imádkozom, és kérem az Urat azért, hogy ez a videó, ez a kis alkalom, ezek az igék megváltoztassák teljesen az életedet ma.
mert értsétek meg, embereknek az örök élete forog kockán. Ahogyan te megéled az életedet, emberek ránéznek, és vagy Isten fogják követni amiatt, vagy Istentől elfordulnak. Ne legyen az életed egy megbotránkoztatás. Legyen az életed jól megfűszerezve. Legyen az életed egy olyan só, egy olyan kenyér. Legyen az életed egy olyan példamutató, fetetetlen élet, amire amikor ránéznek emberek, azt mondják, hogy meg akarom ismerni Jézust. Mert látom Jézust te rajtad keresztül. Látom Jézust az életedben. Látom Jézust a cselekedeteidben. Látom Jézust a te döntéseidben. Látom Jézust a te hitedben. Meg akarom ismerni ezt a Jézust. Az Úr szeret titeket. Az Úr szeret minket. Nem akarja, hogy bárki is elvesszen. De húzd meg a határt. Húzd meg azt a vonalat. És mondd, hogy többé nem. Ezen a mai napon én az Urat követem. Ezen a mai naptól fogva Jézus Krisztusban élek. Fegyelmezd meg magadat szellemileg. Fegyelmezd meg magad, hogy legyen időd Istenre. Ne legyen kifogásod. Ne legyél túl fáradt ahhoz, hogy imádkozzál. Ne legyél túl fáradt, hogy olvassad az igét. Ne legyél túl fáradt, vagy kitaláljál dolgokat, hogy miért nem tudsz jönni gyülekezetbe. Isten tisztelet, gondold el. Azért megyünk, hogy Isten megtiszteljük. Azért megyünk, hogy ő vele találkozzunk. Áldjon az Úr titeket a Jézus nevében. Remélem, hogy nem voltam túl kemény ma, de hiszem, hogy ez is kell néha Jézus nevében. Remélem, hogy épültetek ebből, és segít nektek ez a tanítás, és imádkozom azért, hogy az Úr megerősítsen titeket, és találkozunk szombaton. Ahogy mondtam, tudtok jönni már 5 órától, imádkozni az alkalom előtt, és köszönöm mindazoknak, akik már elég gyakran már jönnek, és imádkoznak az alkalomért, emberekért, és az Úr csodálatos dolgokat cselekszik. Nem tudom, láttatok azt az... Mindig vannak újak, akik jönnek, de ez a hölgy is, aki jött most, ez az új hölgy múlt szombaton írt, hogy már ő néz minket. Ő már figyel minket a YouTube-on egy ideje, és ő már elkezdett ezért járni, mert hallja az igét. De értsétek meg, hogy az emberek, amikor eljönnek utána a gyülekezetbe, utána azt nézik, hogy na, kik vannak a gyülekezetben? Hogyan élik meg ők az életüket? Utána már nézik a te példádat. El kell változni az Istennek a szeretet által, el kell változni az ő igéje által, és meg kell újulni az Úr kegyelmében. Amen! Áldjon az Úr titeket, remélem, hogy ez használ most nektek, és imádkozom azért, hogy egy ébredés jöjjön az életünkben. De ébredés akkor tud jönni, ha igaz megtérés van. Igaz megtérés. Amen? Shalom nektek. Elég korán kelek, úgyhogy már mennem is kell, és nem vagyok amúgy sem annyira jól, de muszáj volt bejönnöm. Oké? Áldjon az Úr titeket, és ahogy kiírtam is, köszönöm mindenkinek, akik eldöntöttétek már, hogy 10 adakozók lesztek, mert ez is egy rendkívül fontos dolog. Ha akarjátok, hogy az Úr megáldja mindent, ami van az életetekben, és megdorgálja a kártevőt, az ellenséget az életetekben, lehetek 10 adakozók. Ez egy csodálatos áldás az Úrtól, és szükséges lenne, hogy mindenki a gyülekezetben
tizedadakozó legyen, hogy tudjunk nemzetközileg is úgy kihatni a világra, ahogy már látjátok, emberek néznek minket sok helyről, épülnek nagyon sokan az alkalmakból, és mennünk kell nemzetközileg is hirdetni az evangéliumot, jó? Áldjon az Úr titeket, shalom, shalom, jó éjszakát! És még mielőtt megyek, akarom mondani, hogy oké? Szeretlek titeket a Jézus nevében. Az Úr szeretete legyen veletek Jézus nevében, és remélem, hogy nem haragudhatok meg, hiszem azt, hogy ez hatott mindannyiunknak. Amen. Shalom.